Sziasztok, én Tamás, és nagyon sokan részén nem látom. Nem látszok, mert ott az a része nem még a lámpának. Fal. De ez igen. Na. Vlogszerűségben vagyunk. Fél különét tartom, nem? Látszol. És itt elcsinálok egy idegképet. Na. Az van, hogy mi van, hogy sütemény, hogy az van, hogy megkívánta azt a pulyka tallér, ami ilyen tőtös, sajtos dolog, vagy mi? Ez nem. Hanem akkor ez milyen? Ilyen tőtött, vagy? Nem, ez csak sima. Sima pulyka tallér, ott sül bent, akkor nem látszik, úgyhogy hát nem mutattam meg. Ott sülendés bent, majd 7 óra, 8 óra körül kipakolom megint a jó ét videót, reggel videót, jó reggel videót, hát ezt kijönnek. Bár mondjuk ez majdnem olyan, mint a Herbie-nek az órarendje, csak annyi, hogy ő reggel délbe, tehát én meg csak reggel meg este. Mert ő vlogol, meg időóta, meg minden, de én meg azt csinálom, hogy reggel mondom, hogy és hát megmosdok, fogatmosok, a reggeli szokásos dolgok, meg este, meg hogy elmeséljem a napom. Meg fogmosás, érted? Meg vacsora, meg minden. Szokásos dolgok. Még. De hülyeség már 5 percet sérülnem kell. Olyan kevés szüneteket kapom. 2 perc, a 2 perces vlog rögtön van. Na, fölmegyünk. Így? És valatek mi van, gyerekek? Nem, hátrastam lépcsőt. Na, már itt is. Na, az meg, de szuper. Itt még ez a feléig, az még nem. Az a felé még nem igazán. Hát beszarok. Behúgyalok. Na, itt a dobok. Kicsit rendetlenség van. Na. Öcsém. Nem tudok miről beszélni, tehát nem is akarom húzni ezt a vlogot. Ha tetszett a videó, nyomjatok egy lájkot. Ha nem tetszett, nyugodtan diszlájkoljátok. Kommenteljetek, hogy milyen vlogokat csináljak. Ha szeretnétek még ilyen videót látni, iratkozzatok a csatornámra. Tomi Studio, nagybetű a Tomi, a Studio nagy S. Tamás voltam. Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot. Szia! Vagyis tok. Sziasztok!